Figyelj, hát ez egy jó kérdés. Szeretek embereket menteni. Jó szuperhősnek. Szuperhősnek jó lenni, tehát embereket menthetsz, bogarakat. Megmutatják, hogy mit ne csináljak, tehát tök jó, tehát így motorra ne üljünk fel, talán idegenekhez. Egyáltalán nem. Tehát Egyáltalán nem. és van, aki megmutatja. És a szuperhős ezekből levonja a következtetéseket. Tehát, hogy ilyet ne csináljunk. Hát tényleg, tök jó. Legközelebb. Hát igen. Tehát ennyi köbö. Igen. És sokan rajongunk. Szuperhősnek lenni jó. Miért jó szuperhősnek lenni? Szuperhősnek lenni azért jó, mert bármikor viselhetem a feszülős és szexi szuperhős ruhámat, ami nem mellesleg fekete és sárga. Úgyhogy nagyon jó szuperhősnek lenni, nekem ezért pláne, amikor fogom és így széttépem magam az egészet, és kivillan a fekete és sárga ruhám. Ez a legjobb az egészben, de amúgy a Tokai Ferenc Gimnázium szakközépiskola szuperhősképzős kollégium nagyon jó erre a célra, ezért járok ide iskolába. Tehát ajánlod mások is. Ajánlom másnak is ezt az iskolát. Például a hugomnak, aki jövőre fog kezdeni nálunk, művészetszakon, de ez olyan művészetszak, hogy ők rajzolják a szuperhős képregényeket. Aha. Szóval érted? Ez a nem mindegy gyerek. Mi a szuperhős részleg nyelvszakára járunk azért, mert hogy egy szuperhősnek muszáj idegen nyelveket beszélnie, mert hogyha jön egy kínai asszony, hogy neki felmászott a cicája a fára, szóval nekem fel kell másztam a cicáért. Értem. Esetleg még valami kérdésed, amire... Mi a véleményed arról, hogy idegenekhez ne szóljunk hozzá, Ez nagyon jó kérdés. idegenekhez ne üljünk fel, meg hasonlók. Erről mi a véleményed? Szerintem ez egy egyéni szociális probléma. Nem, én nem ülök fel motorra, és nem szállok be idegenekhez se, viszont van egy személyes jó barátnőm, aki ezt megteszi. Aki ezt megcáfolja. Megmutatja, mit nem szabad. Úgyhogy tanuljunk tőle. Oké. Már mindjárt mennetek el a... Rendben. Hát köszönöm szépen. Hát Ilyen szívesen. volt. I fell asleep beneath the flowers for a couple of hours on a beautiful day. Daydream, I dream of you amid the flowers for a couple of hours. Such a beautiful day. It's a spy from behind my giant robot's eyes. I keep him happy cause I might fall out if he cries. Scared of heights so I might pass out if he flies. Keep him on autopilot cause I can't drive. Room enough for one, I tell my homies they can't ride. Unless we're sitting on the shoulders, but that's way too high. Let's try not to step on the children. The news cameras filming this walking project building. Now that's selling like right around the toes and the crackheads beg at about the lower leg. There's crooked police that's stationed at the knees and they do drive-bys like up and down the thighs. And there's a car chase going on at the waist. Keep a vest on my chest. I'm sitting in my room as I'm looking out the face. Something to write about. I still got some damage from fighting the White House just a Daydream, I fell asleep beneath the flowers for a couple of hours on a beautiful day. Daydream, I dream of you amid the flowers for a couple of hours. Such a beautiful day. Now come on everybody, let's make cool. We need a few more half-naked women up in the pool and hold this it's all covered in jewels. And can you please put your closer to the 22s? And where's the champagne? We need champagne. Now look as hard as you can with this in your hand. And now hold up your chain, slow motion through the flames. Now cue the smoke machines and the simulated rain. But
not too loud cause the baby's sleeping. I wonder if it knows what the world is keeping. Up both sleeves while he lay there dreaming. Me and my robot tiptoe round creeping. I had to turn my back on what got you paid. I couldn't see, had the hood on me like Abu Ghraib. But I like to thank the streets that drove me crazy. And all the televisions out there that breaks me. I was daydreaming. I fell asleep beneath the flowers. For a couple of hours. What a beautiful day. Daydream. I fell asleep beneath the flowers. For a couple of hours. Such a beautiful day. I fell asleep beneath the flowers. For a couple of hours. Igen. Figyelj, szerintem ettől elszaladt. Hogy nem. Cső, itt vagyunk a kollégium mögött, már forgatunk, úgyhogy gyere ide. Nem kérted, hogy jöjjünk ki, meg benne vagyunk a forgatásban. Cső. A durc. A kérdés a következő. Miért jó szuperhősnek lenni? Szuperhősnek lenni azért jó, mert folyamatosan és bármikor viselhetem a feszes, aranyos, nagyon szexi. Elrontotta! Kezdjük előre! A te részed. Már megy! Okay. Mert hogyha jön egy kínai asszony, hogy neki felmászott a cicája a fára, akkor majd nekem lejön. ezt értenem kell, és fel kell másznom a fáért. Hát ez full jó. Fáért. A cicáért! Megy. Izom, Milyen hol hajad, de van? várjál? Ja, igen. Mi van? Ez is már meg, hogy néz ki. Hol? Hát hol a hajad? Gyerekek, járjatok a Tokai Ferenc Gimnázium szuperhős képző intézményébe Igen. a nyelvszakot. Igen. Azért, hogy majd a kínai nőknek is tudjunk segíteni. És Ha a ne macskájuk tudjuk szedni a felszalad cicát a fára. Köszönjük a figyelmet! Köszönjük.